start el indult a 2018-as MNV díja, 2800 méteres távon nézzük, hogy ki az, aki elvállalja a vezetést, és milyen tempóban fogja ezt megtenni. Egyelőre inkább talán egymást figyelik a lovasok, ott van American Dreaming, ott van középen Uccellino, mögöttük Tanganyika, Bigfoot, kívül erősen Pool, az erősen fog a Liberty Lab, de egyelőre mintha senki sem szeretné igazából elmenni, vezetni, senki sem szeretné igazán diktálni a tempót a fronton. Persze a hosszú távú verseny, több mint egy kör még hátra van, onnantól kezdve, hogy elgaloppoznak előttünk a tribün előtt, és áthaladnak az első célon belül. American Dreaming, mellette pedig Uccellino, egy kicsit talán most már azért gyorsul a tempó, könnyen lehet, hogy Laube Uccellinoval magára fogja vállalni a vezetést. Laurentius van mögöttük, aztán Tanganyika, a Liberty Lab, a sor végén pedig másik két favorit, ott van Bigfoot, és ott van Freddie Mercury. A mezőny jön a kanyarra, és változás az élen, egyedül most már Uccellino diktálja a tempó. Uccellino be tudott menni a barrierhez, mögötte ott van American Dreaming, aztán kívül második sportgaloppozva Laurentius színeit láthatjuk, és jönnek szépen a többiek is. Aki zárja a sort, az Freddie Mercury jelen pillanatban, aki ott kívül megy, az nem más, mint Freddie Mercury, ő igyekszik, tehát fölfele. Aki vezet, az Uccellino mögött folyamatosan American Dreaming színei látszanak, aztán ott a harmadik pozícióban most már Laurentius tűnik föl, és egyre inkább erősíteni látszik, Laurentius próbál közelíteni a vezető lóhoz, Liberty Lab is jól van versenyben, mellette ott belül Bigfootot láthatjuk, Tanganyikát, aki pedig továbbra is az utolsó pozícióban galoppozik, az Freddie Mercury most már egyértelműen élénkülni látszik egyébként az iram, de folyamatosan Uccellino van elől, mögötte pedig most már tisztán második pozícióban a Laurentius, mint hogy egy kis gondja támadt volna Bigfoottal a lovasának, Jerzy Páliknak, de ennek ellenére nem tört meg a lendülete, ott van még a támadó hármasban, érkeznek az utolsó kanyarra, Uccellino vezetésével, Uccellinóra próbálnak jönni a többiek is, egyre inkább tömörödik a mezőny, de ő tisztán egy másfél hosszal vezet. Jó, és Laurentius pedig erőteljesen kell lovagolni, ez némi meglepetés, sokkal könnyebben jön Laurentiusnál Bigfoot, illetve a mezőny végén Freddie Mercury. Uccellino elsőként fordul az utolsó 600-ra, Uccellino mögött American Dreaming, aztán Laurentius, aki mintha most már tényleg kezdene nagyon-nagyon fáradni, most megy el mellette belül Bigfoot, kívül pedig Freddie Mercury, Liberty Lab sem tűnik frissnek, Tanganyika az, aki meglepetésre remekül tartja magát, kiszáll a versenyből alapvetően, úgy tűnik Laurentius. Uccellino viszont nagyon erősnek tűnik, lehet, hogy jön megint egy top forma Martin Laubével, Uccellino vezet, jön azonban rá Bigfoot, Uccellino, Bigfoot és Freddie Mercury az első három helyen, jön az utolsó 200 méter, Bigfoot elindítja a szokásos rohamát, de Uccellinót nem lesz könnyű megverni, Uccellino vagy Bigfoot, és akkor elindul Bigfoot Jerzy Palinkkal, és Bigfoot fogja megnyerni az MNV díját. Bigfoot a győztes, Bigfoot mögött Uccellino bejön a második helyre, a harmadik Freddie Mercury, Tanganyika, American Dreaming és Liberty Lab előtt.